Az emberfiókáig. Tisztelt igazgatónő, tisztelt szülők, kedves diákok! A 2012-13. tanév fővárosi tanévnyitó ünnepségén a Keleti Károly Közgazdasági Szakközépiskola 25. jubileumi tanévnyitó ünnepségén tisztelettel köszöntöm a megjelent kedves vendégeket. Fogadják sok szeretettel ünnepélyes megnyitónkat. Tisztelt igazgatónő, tisztelt szülők, kedves diákok, kedves vendégek! Érdekes helyzetben vagyok most itt egy tanévnyitón, mert nincs már az a pozíció, amiben én ne lettem volna egy tanévnyitó. Természetesen voltam diák, aztán később tanár lettem, 15 évig tanítottam, és milyen érdekes, hogy amikor a Keleti Károly Közgazdasági Szakközépiskola elindította az első tanévet, én akkor kezdtem el tanítani 1987. szeptember 1-én, tehát pontosan 25 évvel ezelőtt, és hát természetesen később az élet úgy hozta, hogy szülőként is tanévnyitóra jártam, és most már a 4. pozícióban főpolgármester helyettesként jövök tanévnyitóra. Nagy ünnep ez a 25 év egy iskola életében, hiszen 25 év az egy jelentős időszak. Ilyenkor érdemes számot venni azzal, hogy mi történt 25 év alatt. Amikor ez az iskola elindult, ha jól tudom, akkor 16 tanárral és 185 diákkal, ma már a tanárok száma 56 és a diákok száma pedig 625, tehát egy jelentős fejlődésen is ment keresztül ez az iskola. Nem csak számbelileg, hanem ahogy az eredményeket nézzük, a Keleti Károlynak az eredményei egyfelől a szakmai versenyeken, másfelől a különböző tantárgyaknál mindig jó eredményeket mutatott. Vannak álmaink, szeretnénk bizonyos célokat elérni az életben, az kell, hogy inkább meghatározza a mindennapjainkat. Én azt hiszem, hogy ez a legfontosabb, legyenek álmaitok, legyenek elképzeléseitek, és ezt hétről hétre, napról napra, óráról órára, meg tanulással, szorgalommal próbáljátok megvalósítani, próbáljátok minél közelebb kerülni ezekhez a célokhoz, az álmaitokhoz. Úgyhogy ezzel kívánok nektek, tanáraitoknak, szüleiteknek sok sikert, jó egészséget, és természetesen jó munkát az elkövetkező tanévre. Köszönöm a figyelmet! Köszönjük tisztelettel Csomós Miklós főpolgármester helyettes úrnak nyitóbeszédét. Kedves vendégeink, kedves tanárok és diákok! Hallgassák meg sok szeretettel Csányi Vilmos gondolatait az Ironikus etológia című művéből Gephardt Alexa előadásában. Zomboránál Sztojka Alex. Az emberfiókáig.
Könnyű a többi fajnak, megszületnek a kölykök, vagy kibújnak a fiókák a tojásból, és a legtöbbjük néhány hét alatt szinte már mindent tud, ami az eredményes élethez kell. Nem így az ember fiókái. Ők teljesen éretlenül születnek. A szülőknek még ahhoz is sokat kell fáradozniuk, hogy egyszer majd büdös kölyök legyen belőlük. Nagy örömet szerzett, amikor feltalálták végre az iskolát. Persze nem a büdös kölykök örültek neki, egyáltalán nem. A szülők teltek el nagy elégedettséggel. Milyen csodálatos ötlet! Vége a büdös kölykök randalírozásának. Lesz iskola. Lesz komoly, tekintélyes tanító nátpárcával, mosbottal. Csak már iskola érett legyen a gyerek, mondogatták. Hiszen azon kívül, hogy napközben megszabadít a kölyköktől, az iskola minden szépre és jóra megtanít. Tanult emberek adják majd el az iskolát. Nem véletlen tehát, és az emberi természet szerint való, hogy a büdös kölykök ellenállnak és igyekeznek megszervezni magukat. A tanító ellen közösség, méghozzá osztályközösség szerveződik. A kölykök között mindig akadnak kiemelkedő, vonzó, politikai ihletésű személyiségek, akik a közösség élére állnak a zsarnok ellen indított harcban. Ezek azok a büdös kölykök, akik rendszerint éppen a tilalmas dolgokat képesek mintaszerűen elvégezni. Ők szedik ki a legtöbb halálfészket, ők tollatják el a legnagyobb papírzacsokat a hátsó padban, és ők tudják a legpontosabban megcélozni kétával a tanárfeje ujját hátulról, amikor a tábla felé fordul. Ha valaki az iskolában esetleg nem tanulta meg, hogy a nála sokkal okosabb, műveltebb, a vezetésre alkalmasabb emberekhez alkalmazkodjék, és irányozás nélkül hajtsa végre azok utasításait, az képtelen lesz beilleszteni az új társadalomba. Ezért is fontos, hogy az iskolában jól figyeljünk a tanítóra, meg a tanárokra, mert ők jót akarnak velünk. Lehet, hogy apró gyermeki elménkkel még nem látjuk, milyen lépésekkel jelentkezik majd ez a jó, de bizonyos, hogy jönni fog. Iskola nélkül nem lenne modern társadalom. Jubileumi ünnepségünket a tavaszi fél évben megkezdtük a keleti közösségi napokon, melyre több pályázatot is kiírtunk. A diákköltő és diákíró pályázat nyertese Nyeste Kristóf, kinek versét Deák Gergely szavalja el. Kérem, fogadják sok szeretettel. Nyeste Kristóf, 25 év. 25 év oly hosszú idő, s mégis oly apró szó, mint régi házban rejtőző, kiégett poros kandalló. E kandallóban már fáradnak a fények, a kopott könyvek mind lassan elégnek. Hisz már nem becsüljük az odaégett lapokat, a könnyel szerzett tudást, a tanító szavakat. S lásd, most füstként szállnak el a tintás barna lapok, sorban vesznek el az értékes fiatal napok. Oly messze szállnak el a messziségen túlra, hová csak lelked jut el, csak ott élhetek újra. És mikor elméd nem lesz más, csak egy tintás barna lap, a kandalló még imád, és tudja, a szálló füstje vagy. Jusson eszedbe mindig, rólad szólt e nap. Ünnepélyes műsorunk folytatásaként felkérem Vasné Botár Ágnes igazgatóasszonyt, hogy tartsa meg tanévnyitók köszöntőbeszédét. Tisztelt vendégeink, kedves diákok, kollégák, szülők! A nevelőtestület nevében nagy szeretettel köszöntök mindenkit tanévnyitó ünnepségünkön. Külön tisztelettel köszöntöm a fővárosi önkormányzat képviseletében megjelent vendégeinket, új diákjainkat, a 9. évfolyam tanulóit, a felső évfolyam tanulóit és a végzős évfolyamok érettségire, illetve szakképesítő vizsgáira készülő diákjait. Jubileumi tanévhez érkeztünk. Az évfordulók kettős szerepet töltenek be az életünkbe. Lehetőséget adnak arra, hogy visszaemlékezzünk az elmúlt időszak eseményeire, de arra is,
hogy számot vessünk jövőbeli céljainkkal, feladatainkkal. Hogyan is kezdődött a gyakorlóban az élet? Az 1980-as évek közepére a középiskolába belépő korosztályban demográfiai csúcs alakult ki. Ezért az akkori fővárosi tanács 15 középiskola alapításáról döntött. Ezek egyike volt a mi iskolánk is. Az épületet Márton István építődíjas építész tervezte. 1987. szeptember 1-én egy lelkes és nagyon fiatal pedagógusi közösség, az átlag életkor 28 év volt, illetve 6 osztály kezdte meg a munkát Csizmadia Márta igazgatónő irányításával. A 25 évvel ezelőtti képeket nézegetve felmerül a gondolat, hogy vajon mit érezhettek azok a tanárok és diákok, akik először vették birtokukba a még festékszavú, vadonatűz szakközépiskolát. Egy új iskola mindig maga az élet. Szinte bármi lehet belőle, és annak az ellenkezője is. De hogy hogyan alakul a sorsa, az csak évekkel, évtizedekkel a születése után fog igazán kiderülni. A jövő alakulásával döntő szerepe van az őt kezdetek kezdetétől a mai napig körülvevő emberek odafigyelésének, szeretetének és befektetett energiáinak. Milyen üzenetet fogalmazhatnék meg tanévnyitó gondolatként? Az, aki abba hagyja a tanulást, öreg, legyen már 20 vagy 80 éves, míg az, aki folyamatosan tanul, mindig fiatal marad. Az életben a legfontosabb dolog, hogy az agyadat mindig frissen tarts, mondta Henry Ford, az autógyáros. Egy tanulmányban a kutatók 100 évesnél idősebb lakosokat vizsgáltak. A fiatal lakostyárok egyik közös vonása az volt, hogy folyamatosan tanultak valamit. Az új ismeretekkel jobban tudtak alkalmazkodni a változó világhoz, rugalmasabbak maradtak testileg és gondolkodásmódjukban is. Az okos ember, mint a jó pap, ma már holtig tanul. Ki hobbiból, ki azért, hogy változtatni szeressen az addigi életén, vagy azért, hogy versenyképes maradjon a munkaerőpiacon. Vagyis nincs mese, tanulni kell. Diákok és pedagógusok, elő a könyveket, maradjunk fiatalok. Kívánok mindannyiunknak sok erőt és ötletet és jókedvet a következő tanévhez, de a rákövetkező 50-100 évre egyaránt. Ezekkel a gondolatokkal a 2012-es 13-as tanévünket megnyitom. Kedves vendégeink, diákok és tanárok! Műsorunk zárásaként kérem hallgassák meg iskolazenekarunk születésnapi köszöntőjét. Előadják Kompa Brigitta, Pap Zsanett, Szolka Alex. Semmi gondom, reggel van az élőnapos. Mindenki tudja, hogy én vagyok a szülinapos. Remek a hangulatom, bom, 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 ma van a szülinapom, bom, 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 bom. Remek a hangulatom, bom, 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 ma van a szülinapom, bom, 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 bom. Az idő rohan, bennem is egy éve szalad, ezért most látszik egy szaklalám a szemem. Remek a hangulatom, bom, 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 ma van a szülinapom, bom, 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 bom. Remek a hangulatom, bom, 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 ma van a szülinapom, bom, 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 bom. Fordítva élek, és nem leszek már hangos. Ki tudja miért, annál inkább szerélések. Remek a hangulatom, bom, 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 ma van a szülinapom, bom, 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 bom. Remek a hangulatom, bom, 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 ma van a szülinapom, bom, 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 bom. Egy idő óta folyton elhagyom a szemület, És nem tudom a szövegemet, remek a hangulatom, bom, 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 ma van a szülinapom.
hangulatom, tom, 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 tom. Negyedik szülinapom, tom, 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 tom. Remeg a hangulatom, tom, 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 tom. Ötödik szülinapom, tom, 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 tom. Remeg a hangulatom, tom, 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 tom. Tizedik szülinapom, tom, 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 tom. Remeg a hangulatom, tom, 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 tom. 25. szülinapom.